Tráger Katona Edit vagyok. Körülbelül 10 éve dolgozom az építőiparban, többek között egy építőipari vállalkozás vezetőjeként, de éppen tevékenységváltás kellős közepén vagyok. Új tevékenységet, új vállalkozást indítok, személyes brand építésébe vágtam bele. A jövőben a lakberendezésre fókuszálok, ez az építőipar nőiesebb oldala szerintem. Egy speciális szolgáltatásra készülök, neurodivers gyerekeknek és családjaiknak szeretnék segítséget nyújtani. A kiszervezett marketing Kft-t kértem fel az új weboldalam elkészítésére és az új landing oldalam elkészítésére. Baráti és üzleti partneri ajánlás alapján kértem fel őket ajánlattételre, és már az igényeim feltérképezésekor maximális odafigyeléssel, értő figyelemmel fordultak felém és az igényeim felé. Az ajánlat részletes volt, és a szerződés előkészítő egyeztetések során is abszolút rugalmasságról, mégis szakmai határozottságról tettek tanúbizonyságot, és ez nagyon jól előrevetítette már azt, hogy milyen lesz majd az együttműködésünk a weboldal készítése során, úgyhogy mindezek alapján egyértelmű volt, hogy a kiszervezett marketing csapatával jó lesz együtt dolgozni. A kiszervezett marketing csapatával zajló közös munka során a projektmenedzser, a szövegíró, a webdesigner is maximális figyelemmel állnak rendelkezésre. Bármilyen kérdésem, kérésem kapcsán mindig kapok választ, gyorsan, hatékonyan és nagyon jó hangulatban tudunk együtt dolgozni. A weboldalam és a landing oldalam jelenleg nagyjából 90%-os készültségen állnak. Ami még hiányzik róluk, az el kell, hogy mondjam, az rajtam múlik. Mindkét oldal abszolút olyan lett, amilyet elképzeltem. Funkcionális, informatív, felhasználóbarát, és nem utolsó sorban nagyon szép. Mivel az oldalak még csak tesztüzemmódban elérhetőek, külső visszajelzések még nem érkeztek, megfelelő személyeknek megmutatva pozitív visszajelzéseket kaptam, jó funkciójú, jó felépítésű és jó vizuális kialakítású, mind a weboldal, mind a landing oldal. Együttműködés során szerzett tapasztalataim alapján egyértelműen ajánlanám a kiszervezett marketing csapatával való együttműködést mindenkinek, egyéni vállalkozóknak, KKV-knak, azoknak, akiknek új weboldalra vagy landing oldalra van szükségük, és a szakmaiság mellett fontosnak tartják a személyes odafigyelést és az egyértelműen emberi hozzáállást. Laikus, a webdesign és a marketing szakmához nagyon kevéssé értő ügyfélként folyamatosan éreztem, hogy fogják a kezemet, egyértelműen tudták segíteni a weboldalam kialakítását, marketing tevékenységem felépítését.